Kedves kollégák, festményeimet megálmodom, majd álmaimat megfestem. Mondta ezt közel 100 évvel ezelőtt Salvador Dali. Sok-sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket. Én dr. Újszászi Bogár László vagyok, a Budapesti Corvinus Egyetemen tanítok meggyőzés és befolyásolás technikát, és ebből doktoráltam az ELTE-n. Azt kutatom, hogy hogyan lehet irányítani az emberek döntéseit. Azért ezzel a gondolattal indítom ezt a 45 perces előadást, mert egy különleges tárlatvezetésre szeretném Önöket meghívni. Azért lesz különleges ez a tárlatvezetés, mert nem több festményt fogunk elemezni, hanem csupán egyetlen egyet, az emberi elméről készült csodálatos alkotás, azzal a céllal, hogy választ kapjunk arra, hogyan lehet irányítani az emberek gondolkodását, viselkedését és érzelmeit. Csak kedves művészet iránt érdeklődő hallgatóság, a tárlatvezetést ezennel megnyitom, ígérem, én mindent megteszek, hogy jó házigazda legyek. Egy nagyon egyszerű kérdéssel fogok indítani. Készen állunk? A kérdésem az, hogy merre forog a balerina? Ki az, aki azt mondja, hogy óra járásának megfelelően jobbra forog? Tegye fel a kezét. No. Ki az, aki azt mondja, hogy balra forog? Na mi van, nem ugyanazt nézzük? Na milyen LSD tripre hívtam itt a kedves kollégákat? Van, akinek közben irányt váltott? Van, akinek nem vált irányt? Akinek nem vált irányt, hogy segítsek egy kicsit. El tudjuk képzelni, hogy ez a balerina nem arra forog, mint amerre mi látjuk? Hogyha a balerinát a középsőt a jobb szélsővel hasonlítjuk össze, arra forog a balerina, ha a bal szélsővel pedig arra forog a balerina. Látom, nagyon ráfesseltünk. Hát kedves kollégák, azt kell megértenünk, hogy a meggyőzés során teljesen mindegy, hogy nekünk merre forog a balerina. Az a lényeg, hogy akit meg akarunk győzni, vajon az ő agya hogyan forgatja a balerinát. Nem az a lényeg, hogy egy rendezvényről vagy egy üzenetről mi gondoljuk azt, hogy az értékes vagy fontos, hanem hogy a befogadó fél lássa így. Na de nézzük meg a festményünknek a keretét, hogy az agyunk ezt miért csinálja velünk. Nem az a festő, akinek ihlete van, hanem aki másokat inspirálni tud. De honnan kezdve beszélhetünk önazonosságról? Meg lehet-e egyáltalán a mai tudásunk szerinti fizikai és kémiai ismérvek alapján ragadni az ént? A kérdés az, hogy a tudat magasabb formája-e a meglévő tulajdonságoknak. Szerintem ezt a kérdést kell magunknak feltenni. A kisujjunk behajlításától kezdve addig, hogy melyik ruhát vegyük meg, körülbelül 100 000 döntést hozunk naponta. Ez úgy egy hétig tartana, ha mindegyiket logikus átgondolás, tudatos számítás előzné meg. A kutatók arra a megfigyelésre jutottak, hogy 10 döntésünkből 9-et érzelmi szinten hozunk meg, a tudatosságot félretéve. De még a tudatos döntéseinknél is ösztönösen nagy szerepet játszik a tudatalatti memóriánk. Ki hozza meg a döntést? Mi magunk vagy az agyunk? Korunk agykutatóinak viszonylag egyszerű nézete szerint az én csupán része az agyi folyamatoknak. Vagyis, amikor azt mondom én, ezen csupán az agyamnak egy bizonyos tudatos részét értem. Na most figyeljünk nagyon. A berlini Bernstein számítógépes idegkutató központban John Dylan Haynes újszerű módszerekkel vizsgálja a döntés meghozatala előtt az agyban lezajló folyamatokat. Benjamin Libé nézetét szeretné igazolni, aki a 80-as évek elején azt állította, hogy az agy jóval előbb hoz döntést, mint ahogy azt az ember tudatosan megteszi. A kísérleti alanyt betolták egy emeri készülékbe. Azt kérték tőle, hogy tetszése szerint nyomja meg a jobb vagy a bal gombot. Haynes és munkatársai egy különleges szoftver segítségével képesek voltak felismerni az aktivitási mezőket, és az alany tudatos döntése előtt 7 másodperccel előrejelezni, hogy melyik gombot fogja megnyomni.
Tehát a kutatók előbb tudták, hogy mit fog választani, mint a kutatásban részt. Az kutatók egyre több bizonyítékot találnak arra, hogy a tudatunk nem szabad, legalábbis az eddig használt értelemben. Az eredmények azt jelzik, hogy a tudatalattink igen komoly hatással van a döntéseinkre, sőt, azokat akár teljes egészükben is befolyásolhatja. Hát, kedves kollégák, erről a 7 másodpercről fog szólni a következő szűk óránk. Aki azzal a reménnyel jött ide, hogy megtanul egy kicsit hatékonyabban tukmálni, annak van egy rossz hírem. Nem ezzel fogunk foglalkozni, sőt, kifejezetten olyan befolyásolás technikai fogásokat fogunk megvizsgálni, amivel el tudjuk azt érni, hogy a másik észre se vegye a meggyőzési szándékot, de a végén mégis azt csinálja, amit mi akartunk a kezdetektől fogva. No de, etikus ez. És rendelt itt a vezetőség egy jó kis agymosós előadás. Hogy van ennek az etikája? Mit gondolnak erről? Kit izgatja, jön a támogatás? Na de most komolyabb. Én mindig azt szoktam mondani, amikor felmerül ennek az etikai kérdésköre, hogy próbáljanak már meg nem kommunikálni. Nem tudunk nem kommunikálni. Ha én nem jöttem volna ide, azzal is kommunikáltam volna valamit. Ha ide jöttem volna félmeztelen egy nagy fuchsba, azzal is kommunikáltam volna valamit. Nem tudunk nem kommunikálni, azaz nem tudunk nem hatni a másik tudatára, és leginkább tudat alattiára. És én mindig azt szoktam mondani, hogy ha így is úgy is hatunk, akkor azt tegyük minél tudatosabban. De a meggyőzés technikai eszközökre kérem, hogy tekintsenek úgy, mint egy ásóra. Egy ásóval lehet fát ültetni, lehet a szomszéddal rendezni a tartozást, nem az ásóval van a baj. Én azzal a reménnyel jöttem ide, hogy önök majd a lehetőleg nemesebb célra fogják használni a technikákat. Aztán, hogy segítenek a magyaroknak egy kicsivel kulturáltabbá válni, vagy csinálnak egy szektát, az már nem az én etikai döntésem lesz. Rögtön az elején egy vallomással tartozom, elsősorban felétek. Én mindig el szoktam mondani, hogy hát én nagyon boldog vagyok, hogyha egy vállalat vagy egyetem felkér arra, hogy tanítsak meggyőzés technikát, de hogyha önök egy hetet eltöltenének egy óvodában, akkor ott 1000-szer jobb technikákat megismernének, mint amit én valaha életemben kutatni fogok. Mi lehet a gyerekeknek a titka? Miért olyan zseniálisak a gyerekek a meggyőzésben, mit gondolnak? Őszinték. Legalábbis az őszinteség látszatát nagyon jó felépítik. Mi van? Ösztönös. Nem dönti el előre. Így igaz? Nem ajánlom ezt a rendezvényt, úgysem fog eljönni, de megy, lesz, ami lesz. Mi van még? Mire hatnak mindig nagyon a gyerekek? Érzelmekre, igaz? Az egyik professzorom mesélte, hogy sétált a 6 éves gyermekével a Dunaparton, és egyszer csak elmentek egy fagyizó előtt. És mondta a kicsi, hogy édesanyám, emlékszel, hogy tavaly milyen finom fagyit ettél? Az egy áldat, igaz? Jár a 3 gombolc fagyi. Hát abban zseniálisak a gyerekek, hogy azt a fajta kommunikációs rendszert, amiben mi felnőttek élünk, ők külsős szemlélőként vizsgálják. És amikor látják, hogy ezen a rendszeren van egy rés, bemennek azon a résön, megkeresik azt a gombot, azt az érzelmi gombot, amit meg kell nyomni, hát és akinek van gyereke, az tudja, hogy miután megtalálták, igen kitartóan tudják nyomni azt a bizonyos gombot. Pontosan tudja, hogy milyen kéréssel kell menni anyához, milyen kéréssel kell menni apához, mi az a gondolat, amit először a nagyinál kell elejteni, hogy eljusson a döntéshozókig, és ezt a fajta képességünket úgy általános iskola 2.-3. osztályában kiírtják belőlünk. A pedagógusok az iskola rendszerén ebben most nem szeretnék elmélyülni. Én azt kérem önöktől, hogy ebben a néhány percben végig gondolkodjunk úgy, mint a gyerekek. Azaz csak és kizárólag a meggyőzendő fél tudatával, és leginkább tudat alattiával foglalkozzunk. Ez elsőre nem tűnik olyan nehéz feladatnak, hoztam egy-két kísérletet, kíváncsi vagyok, hogy fog majd szuperálni a csapat. Képzeljék el, hogy van egy Kör W. Mortensen nevezetű szociálpszichológus, aki szerint a világon csupán 1% az, aki ismer több mint 50 meggyőzés technikai fogást. Én a doktorimba összegyűjtöttem közel 300-at. És amikor büszkén mutattam a témavezetőmnek, vágyva egy kis dicséretre, nem az a dicsérgetős fajta, mondta, hogy nagyon jó László, olvasgasson, még van mit. Ez volt egy dicséret a 8 év során. Pedig szóval elképesztően sok ilyen technika van, viszont nem az lesz a jó meggyőzésben, aki minél több technikát ismer. Számtalan képzésen elkövetik azt a hibát, hogy én 10 évvel ezelőtt így jöttem el életbiztosítást, így kell eladni a kulturális programokat is. Nincs így.
Ha valaki nem érti az emberi pszichének a működését, nem érti annak az adott technikának a működését, akkor nem fogja használni, hiszen nem érti, vagy fogja használni, de rosszul, mert nem értette meg. Ezért az egyik szabályunk az lesz, hogy az általam hozott technikák közül mindegyiket meg kell érteni, ebből nem engedek. Viszont a gyakorlatban én azt kérem önöktől, hogy majd csak és kizárólag azt használják, ami az önök szája ízének kedves. A másik hiba, amit még el szoktak követni, hogy itt van ez a script, tanulj meg, és így kell eladni a dolgokat. Az ügyfél megül, hogy várjál már, ez a múlt héten még normális volt. Igaz? Ki ez a droid? Hát nyilván ott a tudat alatti össze fogja rakni, hogy hát ott a szupraszegmentális eszközök között diszharmónia volt, a tudat meg azt mondja, hogy hagyjál már engem békén. Tehát mindegyik technikát meg kell érteni, ebből nem engedek, viszont 2, azt kérem önöktől, hogy majd a gyakorlatban csak és kizárólag azt használják, ami az önök szája ízének kedves. Nem véletlenül mondta mindig egy professzorom, hogy kedves László, használjon mindig jó ízű szavakat, mert nem tudja, hogy mikor kell visszanyernie őket. Hát ugyanez van a meggyőzés technikánál is. Én nagyon büszke vagyok rá, hogy 2019-ben a meggyőzés technikai módszertanom kötelező szakirodalom lett a Dubai Egyetemen, idén januártól a Stockholmi Egyetemen is. Hát az, hogy a Corvinuson kötelező, az nem nagy dicsőség, mert a hallgatóimnak akkor is meg kell tanulni, hogyha az nekik nem tetszik. És én eddig bármilyen szektorban csináltam képzés vagy kutatást, sehol sem tudtam azt igazolni, hogy az emberi elme ne pontosan ugyanolyan rendszer szerint egyszerűsíteni a döntését. Ne értsenek félre, én nem azt mondom, hogy ugyanúgy kell értékesíteni egy caterpillaros munkagépet, mint egy kulturális rendezvény, nem ezt mondom. Csak azt mondom, hogy mivel a technikák az emberi agy kognitív torzításait, neurológiai hibáit használja ki, az bármilyen környezetbe építjük be, működni fog. Én ettől függetlenül csak olyan technikákat hoztam önöknek, amit én magam itthon legalább egy 3-500 fős mintán teszteltem, és a kontrollcsoporthoz képest 7-9%-os plusz tudod mutatni. Én nem azt mondom, hogy amit tudományos módszertannal nem lehet igazolni, az nincs, csak az, hogy az engem nem érdekel, mert én azt szeretem, ha valamit tudományos módszertannal lehet igazolni. No de, kössenek már belé. Hát én az előbb azt mondtam, hogy Dubajban tanítják a modellemet, most meg azzal habtisztam, hogy én csak olyan technikákba hiszek, amit én magam itthon igazoltam. Hát nincs itt valami ellenmondás. Hát ugyanúgy működik egy amerikai milliárdosnak az agya, mint egy német mérnökembernek. Ugyanúgy működik egy francia festőművésznek, mint nem tudom, egy magyar hajléktalannak. Érdekes, hogy melyik nemzetet mivel sikerült kondicionálnom, ezt most vegyük ki a képletből. Hát akkor miért van az, hogy sokszor külföldi kutatást ismétlek meg itthon? Van-e ötletük? Azért, kedves kollégák, mert más lesz a kulturális kontextus, vagy a tudomány mondja, más a percepciós kontraszt. Kibe rúgjak bele, mondjuk. Otthoncentrumot elméletileg szeretnek engem, úgyhogy meghálálom a szeretetüket. Mondjuk Németországban egy ingatlan közvetítőnek a megítélése, hát mondjuk azt, hogy nem olyan, mint Magyarországon. Tehát Németországban egy ingatlan közvetítő találkozik egy tulajdonossal az indul nulláról, Magyarországon -500-ról, hát senki nem mondja nekem, hogy majd ugyanazokkal a technikákkal tudja felépíteni a szakértői képet. Hát nem ugyanonnan indulnak. Ne értsenek félre. Én nem azt mondom, hogy ne olvassanak külföldi szakirodalmat, sőt, én akkor lennék a legboldogabb, hogyha ezen előadás után önök kedvet kapnának egy csodálatos tudományhoz. Én csak azt mondom, hogy a külföldön mért eredmények messze nem biztos, hogy egy az egyben megállják a helyüket az itthoni környezetben, mert más a kulturális kontextus, vagy a tudomány mondja más a percepciós kontraszt. Na de. Na itt a percepciós kontraszt kapcsán mindig el szoktam mesélni, elmesélem önöknek is. Ugye én az egyetemen meggyőzés technika kurzust tartok, és mindig azt szoktam mondani a hallgatóimnak, hogy ha meg tudnak arról győzni, hogy ne írjunk zárt helyi dolgozatot, akkor nem fogunk. Na most azért megsúgom önöknek, hogy nem olyan nehéz engem arról meggyőzni, hogy ne javítsam 100 hallgatónak a dolgozatát, de egyszer egy kolléga nagyon küzdött, és ő bebizonyította, hogy nem tanulta meg az én csodálatos is modellemet, úgyhogy hát mindkettőnk nagy örömére fél év végén szóbeli vizsgát kellett tennie. No. Hát kérdezgettem ezt a srácot, utálok buktatni. Visszatekintve úgy érzem, én egy kicsit jobban küzdöttem a kettesért, mint ő.
Nem akarom megbántani, ezért József Attila szavait idézem, a kultúra úgy hull le róla, mint ruhamásról a boldog szerelemben. Talán nagyon nem tapostam a lelki világába, de leírtam a kognitív képességeit. Hát kérdezget már az Istené, nem tudja, egyszer csak mondom, hogy jó, elég volt. Van egy utolsó kérdésem, de hogyha ezt nem tudja, akkor pótvizsga lesz. Jó? Jó. Mondom, mit jelent a percepciós kontraszt? 3 órán keresztül foglalkoztunk vele. Én biztos voltam benne, hogy tudni fogja. Egészen addig, amíg nem néztem a szemébe, mert akkor láttam, hogy nem fogja tudni. És akkor soha nem felejtem el, még papíralapú volt a leckekönyv, tiszta ideg volt a srác, elvettem a leckekönyvét, egyszer csak egy csettintésre elmúlt, hátradőlt lazán a székben, szóval hogy tanár úr, tudja, hogy mit jelent a percepciós kontraszt? Nézd már. Mit jelent, kedves kolléga? Elkezdi? Hát, én nekem pótvizsgát. Hát erre nem lehetett megbuktatni ezt a pofátlan hallgatót, hát zseniálisan kivágta magát, hogy miért nem rúgtam ki ezt a zsiványt, erről egy kicsit később még beszélgessünk egy kicsit. Na de, csináljuk meg az első izgalmas kísérletünket. Készen állunk? Tegyük föl, hogy valakinek kihúztam a nevét, és nyert 1 millió forintot. Jó, szövetség fizeti, csak hogy mi mielőtt. Jó, de még mielőtt nagyon örülnék, hallgassuk meg a szabályokat. Valaki másnak is kihúztam a nevét. Ő is egy nyertes. És nekünk ezt az 1 millió forintot valamilyen arányban szét kell osztani magunk és a másik nyertes között. Ennyi, tiéd ennyi. De hogyha a másik ezt visszautasítja, akkor senki nem kap semmit. És ezt a szabályt ő is pontosan tudja. Erről a másik emberről mi semmit nem tudunk. Nem tudjuk, hogy szegény, gazdag, jó ember, felnőtt, gyerek, hol él. Semmit nem tudunk róla, és nem tudjuk egyéb módon felvenni a kapcsolatot. Küldünk egy SMS-t a nagyvilágba valakinek, hogy ennyi, tiéd ennyi, ha ő elfogadja, csiringel a telefonunk, ha nem fogadja el, nem csiringel a telefonunk. És az összeget és a szabályt ő is pontosan tudja. Adok önöknek 5 másodpercet, hogy végig gondolják az ajánlatukat. 1, 2, 3, 4, 5. Ki az, aki azt mondja, hogy 50-50? Oké. Ki az, aki azt mondja, hogy egy kicsivel többet oda, 51 oda, 49 ide. Oké. 60 oda, hamar elfogytunk, jó? Nézzük a másik irány. Ki az, aki azt mondja, egy kicsivel többet ide, 51 ide, 49 oda? Oké. 60 ide, 40 oda, nézzük a kapzsikat. Jó, 70-30, körülbelül itt fogytunk el. Jó. Amikor bejött a mesterséges intelligenciának az első verziója, és feladtuk neki ezt a feladványt, tudják, hogy mit mondott? 99 ide, 1 oda. Hát azt mondta, nincs az a hülye, aki vissza fog utasítani 10 000 forintot. Nem. Hát én megkérdezem, hogy mit szeretnél? 10 000 forintot, vagy egy nagy büdös semmit? Hát mit fogsz mondani? Hát 10 000 forintot, nem? Csak hogy amikor igazi pénzzel megcsináltuk ezt a kutatást, nem ez volt a jó stratégia. 50-50, 60-40, 40-60-nál köttetett a legtöbb üzlet. 70 ide, 30 odánál drasztikusan csökkent, 80-20, illetve afölött pedig szinte mindenki visszautasította az ajánlatot. Mit gondolnak, miért? Nem érezte Fernek? 80-20? Hát a kurva anyát. Igaz? Azt mondtad, lehet kicsit lazább. Együtt döglünk tetű, te se kap semmit. Hát racionális? Hát dehogy racionális. Csak hogy azt kell megértenünk, hogy emocionális alapon hozzuk meg a döntéseinket, melyet utólag kezdünk el racionalizálni. Ja, egyébként engem a Miskolci Egyetem felkért arra, hogy csináljam meg itthon ezt a kutatást. Mondom, jól értem, hogy ők azt szeretnék, hogy borsodban mászkáljak pénzzel. Tehát, nem érzem annyira biztonságosnak ezt a felkérést. Na de nézzük már meg, hogy mi játszódik le ilyenkor az embereknek az agyában. Azt kell megértenünk, hogy az agyunknak van 2 területe, több is van, de most 2-re fogunk fókuszálni. Az egyik az úgynevezett insula, ami a fájdalomért felelős része az agyunknak. Csak hogy rájöttünk arra, hogy amikor valaki ránéz egy árra, az agyban a fájdalomért felelős rész aktivizálódik. Hoppá. Hát nem véletlenül találták ki a bankok a PayPass rendszer. Igaz? Bemegyek a Szigetre, meglegyezem magam a bankkártyámat, 2 koktél 42 000, nem fáj annyira. Hát nem véletlenül vannak a kaszinókban zsetonok. Hát bocsánat, de a tudatom pontosan tudja, hogy 10 darab 1000 forintos zseton az 10 000 forint.
De valahogy a kutatásban résztvevők, amikor elveszítettek 10 000 forintnyi zsetont, kevésbé volt aktív a fájdalomért felelős része az agyuknak, és közel 3-szor akkora volt a kockázatvállalási hajlandóságuk úgy, hogy előtte ők maguk váltották át a készpénzüket zsetonra. Találkoztunk már étteremben, étlapon olyannal, hogy gulyásleves, 3500 vesszővonal. Mi euró? Hát miért nem írod oda? Azért, mert rájöttünk arra, hogy az emberi agy, hogy tudjon spórolni a kognitív erőfeszítésekkel, először vizuális alapon dolgozza fel az információkat, és dönti el, hogy milyen mentális könyvelésbe helyezze el azt. És a 3500 vesszővonalat a számok mentális könyvelésébe helyezte el a tudatalatti, a 3500 forintot pedig a pénz mentális könyvelésébe helyezte el. És amikor a 3500 vessző vonalas csoport ránézett erre az adott számra, kevésbé volt aktív a fájdalomért felelős része az agyuknak, és közel 8%-kal nagyobb volt a vásárlási hajlandóság. Miközben a kutatásban résztvevők mindegyike pontosan tudta, hogy az a termék árát jelöli, és a kutatásban résztvevők 100%-a kifejtette, hogy az ő döntésükre nem volt hatással, hogy ott van-e a forintjele vagy sem. Ezért szoktam azt mondani, kedves kollégák, hogy teljesen fölösleges hatni a tudatra. Nem a tudat hozza meg a döntés, hanem a tudat alatt. Engem nem az érdekel, hogy az emberek mit mondanak, hanem hogy hogyan viselkednek. És a viselkedést a tudat alatti irányítja. Csak hogy az agyunknak van egy másik izgalmas területe, és ez a nucleus accumbens, ez a boldogságért felelős része az agynak. És hogyha mondjuk a marketing, az értékesítés aspektusából közelítjük meg, akkor történik meg a vásárlás, amikor az adott ár aktiválja a fájdalomért felelős részt, viszont vágyom arra a termékre, az pedig a nucleus accumbens fogja aktiválni, és minden együttműködés során, minden változás során is ugyanez játszódik le. Mennyire fáj elengedni azt, ami korábban volt, de milyen jó lenne, hogyha az lenne. Oké? Na most, mit gondolnak? Maradjunk mondjuk az értékesítés kontextusában, hogy minél jobban meg tudjuk fogni. Mikor történik meg a változás? Ki az, aki azt mondja, hogy ha pontosan ugyanannyira fáj, mint amennyire vágyom rá, akkor vásárolunk, tegye fel a kezét. Oké, nyilván ezt nem fogom megkérdezni, ki az, aki azt mondja, hogy több a fájdalom, mert nem egy ilyen szadomazó klubban vagyunk. Ki az, aki azt mondja, hogy egy kicsivel több a boldogság, akkor már vásárolunk. Nagyon jó, szuper. Ha nem legalább 2,6-szor akkora az adott dolog megszerzése okozta öröm, mint a pénz kifizetése okozta fájdalom, akkor nem vásárolunk, kedves kollégák. Kahnemannék ezért kapták többek között a Nobel-díjat, a Gyors és lassú gondolkodás című könyvben, szeretettel ajánlom a kollégának a figyelmébe. Ugyanis ezt tudjuk, hogy mit jelent? Hogy az emberi agy a jutalomra és a vesztességre nem ugyanúgy reagál neurológiai és kognitív pszichológiai szempontból. Azaz, ha találok 100 forintot, annak 100 forintnyira örülök, de ha elhagyok 100 forintot, 260 forintnyira fáj. Jó, csak így. Okay. És a meggyőzés technika, kedves kollégák, semmi másról nem szól, mint hogy azt érjük el, hogy mire valaki meghozza azt a döntést, hogy megveszi-e a rendezvényünkre a jegyet, hogy elfogadja-e, hogy a vállalaton belül lesz egy változás, vagy hogy a végén hova húzza az X-et, teljesen mindegy, hogy milyen kontextusról beszélünk. Addigra elérjük azt, hogy a fájdalomért felelős rész minél kevésbé legyen aktív, a boldogságért felelős rész pedig minél aktívabb legyen. És a tudatnak ehhez semmi köze nincs, kedves kollégák. Úgyhogy nézzük meg a festményünknek a vásznát. Azt hiszem, tartoztam a virágoknak azzal, hogy festővé legyek. Különleges gondolat. Tudom, hogy ezek mindig olyan ijesztőek, hogy és akkor így működik tudat alatt az agyunk. Csináljunk már még egy izgalmas kísérletet, jó? Nézzük meg, hogy a szavaknak milyen elképesztő ereje van. Ki fogok vetíteni egy képet, és hangosan el fogok számolni 5-ig. Jó, utána lelkesen érdeklődni fogok. Készen állunk? Ne nézzük. Megpróbálom nem kitakarni. Aha. Igen, megtáncoltatom itt az asztalt. Mehet? Figyeljünk. Azt mondja, hogy
1, 2, 3, 4, 5. A kérdésem az, hogy mely szavak szerepeltek korábban a képen. Ki az, aki látta a szóda szót? Tegye fel a kezét. Nem volt? Jó. Ki az, aki látta az édes szót? 90%. Ki az, aki látta a citrom szót? Kevesebb. Ki az, aki látta a szeret szót? Ez is kevesebb. Ki az, aki látta a cukor szót? Ismét 90%. És ki az, aki látta a torta szót? Nagyon jó. Tehát a jelenlévő 90% az édes szóra és a cukorszóra emlékezett, ami azért izgalmas, mert a cukor volt az egyetlen, ami korábban szerepelt. Nézzük csak, nem csalok, visszafele lépek. Kollégák, hol van az édes szó? Segítek, ott valahol a tudatalattiban. Így van. Jó, ez egy nagyon aljas kis kutatás. Nem véletlenül vannak azok a színek, szavak, ugye mit csinál az agyuk? Azt mondja, hogy íz, méz, csokoládé, cukorka, savanyú. Hát mi az a hülyeség? Hát az édes az sokkal logikusabb. Hát lehet csak, hogy nem az volt ott. Tehát kedves kollégák, nem az volt az ijesztő, hogy nem emlékeztünk arra, hogy pár másodperccel korábban mi történt, ez a korral jár. Jó? Egy olyan szóra is emlékeztünk, ami nem volt ott a képen. Ez azért van, kedves kollégák, mert a tudatalattunk elénk tár egy világot, ami igazából nem is létezik. És hogyha valaki nem ismeri a meggyőzés és befolyásolás technikának a tudományát, akkor nem tudja, hogy létezik például egy olyan jelenség, amit úgy hívnak, hogy konfabuláció. Ez a memóriának a kóros pontatlanságát jelöli. De a meggyőzés során, ha valakivel együtt akarok működni, nem azzal fogom ferré tenni azt az adott szituációt, ha azt mondom, hogy na, van az édes szó, na, kinek van igaza? Lehet, hogy igazunk lesz, csak együttműködés nem lesz belőle. Hanem ha én tudom, hogy konfabulál az agy, és úgy vetítem ki önöknek ezt a képet, hogy kedves kollégák, ki fogok vetíteni egy képet. Nézzék már meg, hogy az édes szó rajta van-e. Akkor senki nem jelentkezett volna, hogy ott van az édes szó, pedig ekkor már befolyásoltam volna az önök valóságészlelését. Tehát a meggyőzés etikájához visszatérve, sokszor azért kell használnunk a befolyásolás technikát, hogy a másik arra emlékezzen, ami valóban meg is történt. A következő kutatás, csak hogy a szavaknak milyen elképesztő ereje van, azt azért csináltam meg itthon, mert hát az volt a hipotézisem, hogy nem létezik, hogy a magyar ember is ilyen hülye. Jó? Nem sikerült igazolnom ezt a hipotézisemet. A hallgatói mellé kitettem 2 szendvicset, és egy kis címkével kiírtam, hogy 25%-ban zsírszegély, 75%-ban zsíros. Megvan? A hallgatóim 42%-a érzett különbséget a 2 szendvics íze között. És akkor mondtam, hogy hát kollégák, értem én, hogy nem matek szakon vagyunk, de hát azért kicsit nézzük már meg jobban a számokat, nem tanár úr, nem, ez a pitburger, ezután jön a kajakóma, mindenféle állatságot elkezdtek kitalálni. Képzeljék el, hogy az osztrák kutatók azt igazolták, hogy mindkét szendvicset megkóstoló hallgatók 19%-ánál más agyi terület aktiválódott, amikor megkóstolták a szendvicset. Ezt tudják, hogy mit jelent? Hogy a szavak által mi tudjuk módosítani a másiknak a valóság észlelését. De ijesztő. Na, szeretgessük meg ezt a gondolatot egy kicsit. Most arra rosszul érzem magam, hogy ilyen retardáltnak állítom be a hallgatóimat. A múltkor behívtak vizsgaellenőrnek. Hát ez nagyon hálás feladat, ilyenkor nézzék el, hogy ki puskázik. Hát nyilván puskáztak, hallgatóból vannak, mit csináltak volna. De hát az egyik annyira pofátlan volt, hogy én még ilyet életemben nem láttam, ezt fogta, így kinyitotta a könyvet, és meg a látszatát sem akarta annak kelteni, hogy ő nem puskázik. Hát mondom, utálom az ilyen helyzetet, oda mentem hozzá, elvettem a puskát, és mondtam, hogy hát remélem többször nem kapom rajta, hogy puskázik. Elkezdi? Hát én is. De nem kell őket sajnálni, ritka pofátlan nép az egyetemi hallgatóság. Na de visszatérve a szavak erejéhez. Az eredeti kutatást a Xerox csinálta meg itthon a Konica Minoltával, nagyon egyszerű volt, fénymás sorónál álltak sorban az emberek. A kutatási segédmunkatársam odalépett a sorhoz, és azt mondta, hogy kérem, engedjen előre. Mit mondott mindenki?
Húzza hátra. Igaz? Ugyanez az emberem oda ment egy másik nagyon hasonló sorhoz, és azt mondta, hogy kérem, engedjen előre, mert fénymásolni szeretnék. Tényleg? Miért vagy álljál a 20 perces sorba? De 8% előre engedte. Mit gondolnak, miért? Van ötletük. Mert kapott valamilyen indokot. És mi volt az indok? Egy címeres baromság. Csak hogy rájöttünk arra, hogy a mert szó hallatán az emberi agyban a prefrontális kéreg, ami a kritikus gondolkodásért felelős része az agyunknak, az kevésbé aktív. Azaz az agyunkat elsősorban tudatalatt nem az érdekli, hogy milyen minőségű magyarázatot kapott. Mert az több kognitív erőfeszítéssel jár. Kaptam magyarázatot, avagy sem? L'Oréal, mert megérdemlem. De mi van, nem? De igen, megérdemlem. Mert hogy sem hülye gyerekek a marketing osztályon? Csak hogy ami önöknek ebből kifejezetten fontos, hogy nem csak, hogy szereti az emberi agy a magyarázatot, hogyha nem kap, akkor gyártani is fog egyet. Hadd mondjak el ez egy történetet. Amikor bejött a Covid, akkor számos műsorba hívtak meg, hogy hogyan lehet meggyőzni az embereket, hogy vegyék fel az oltást. Én mindenhol elmondtam, hogy az, hogy kell oltás, vagy nem kell oltás, azt ne én velem beszéljék, meg az én doktorimmal nem ütsenek meg senkit. Én arról vagyok hajlandó beszélgetni, hogyha egy adott esetben az az orvosi konszenzus, hogy igen, akkor milyen meggyőzés technikai eszközökből lehet válogatni. Jó. Meg volt a műsor, egy élő beszélgetés volt. Hazaértem, a postaládámon ilyen levél vált, ahol a kedves néző utána járt, hogy én voltam kint a Harvardon. Ez igaz. Bill Gatesnek az ösztöndíjával, ez már nem igaz. Tehát én Bill Gatesnek vagyok a hazai kutatója, akit azért képzett ki, hogy az oltások által be lehessen vinni a mikrocsipeket az emberek szervezetébe, hogy több Microsoft részvényt vásároljanak. Hú, az anyámat, kalambó, igaz? Megfejtette, nem vicce. Azaz mit csinál az emberi agy? Azt mondja, hogy itt egy info, itt, Illuminati. Gyakorlatilag ezt csinálja az agyunk. Na most ez azért lesz önöknek kulcsfontosságú az együttműködés során. Mert amikor önök feltesznek egy kérdést, akkor az ügyfelek, a meggyőzendő fél elkezd mögé egy ilyen Illuminati gyártani, hogy ezt te miért akarod kérdezni? És hogyha rájöttünk arra, hogyha mi ezt a kognitív erőfeszítést megspóroljuk, azaz mi megadjuk hozzá a magyarázatot, akkor annál már lustább az agy, hogy azt elkezdje felülvizsgálni, de ha nem adunk, biztos, hogy fog mögé egyet gyártani, ami nekünk vagy jó lesz, vagy nem lesz jó. Tehát ha biztosra szeretnénk menni a meggyőzés során, akkor amikor önök feltesznek valakinek egy kérdést, a kérdés mögé mindig tegyenek egy indoklást, hogy ezt önök miért kérdezik. Mert ha nem fogják, a másik fog mögé tenni, és ez alapján dönti azt el, hogy hazudjon-e, avagy sem. Képzeljék el, egyszer egy előadásom után odajött hozzám egy biztosítási ügynök, hogy hát ő kipróbálta ezt a technikát, ő a kérdéseit mindig meg szokta indokolni, de nála ez nem működik. No, mondom, mesélj. Hát, hogy ő mindig minden kérdése mögé tesz egy indokot. De elég dolog, de hogy fejtse már ki, hogy ez hogy néz ki a gyakorlatban. Ő mindig meg szokta kérdezni, egészségbiztosításokat értékesít, hogy van-e önnek cukorbetegsége. Ezt azért kérdezem, mert ha van, akkor magasabb lesz a díj. Erős versenyző, igen? De azóta mindig el szoktam mondani, hogy a kérdés indoklásában az legyen benne, hogy neki miért jó, hogyha válaszol arra az adó. Nem nekem merre forog a balerina, neki merre forog a balerina. Mert miután úgy tette föl a kérdést a gyakorlatból, hogy van-e önnek cukorbetegsége, ezt azért kérdezem, mert ha van, de letagadjuk, akkor később erre hivatkozva a biztosító egy árva fillért sem fog fizetni. No, rögtön kiderült, kinek van cukorbetegsége. Csak inzulinrezisztencia, az is számít. Hirtelen meg lehetett nézni együtt az ESZT-t. Milyen érdekes, jó? Azaz azt javaslom önöknek, hogyha feltesznek egy kérdést, a kérdés mögé mindig tegyenek egy indokot, mert ha önök nem tesznek, a másik fél fog. És ez az indok fogalmazza meg azt, hogy a másiknak miért jó, hogyha válaszol arra az adott kérdésre. Na nézzük meg, kedves kollégák, a festményünknek az ecsetét. Anyám azt mondta nekem, ha beállsz katonának, tábornok lesz belőled, a szerzetesnek mész, a végén te leszel a pápa, én festőnek mentem, és Picasso lettem.
A következő kutatásomat egy szerszám nagyker partnerem támogatta, tehát szervezetek szokták támogatni a kutatásaimat. Ezt így hagyom megérni, ezt a gondolatot itt az első sorban szeretettel. Na de ugyanazt a csavarhúzót. A polc ugyanazon részére, figyeljünk nagyon, ugyanannyi ideig kihelyeztük, egyszer 5313, egyszer 5380 forintért. Jó, tehát nem egymás mellett voltak, egyszer ennyiért, egyszer ennyiért. Kérdésem az, hogy mit gondolnak, mikor fogyott jobban, mikor vásároltak többet. Ki az, aki azt mondja, hogy az 5313. Jó, tehát nem véletlenül nem matekból doktoráltam, de ha megkérdezem az 5380-at, akkor a jelentős többség felteszi a kezét, nagyon-nagyon jól tippeltek, 17%-kal több fogyott, de a kérdésem az, hogy miért. Azt szoktam mondani az egyetemen, hogy aki tudja helyes választ, az EH-mentességet kap. Ez most nem lesz annyira motiváló, csak hogy jelezzem, hogy nem olyan könnyű ám a válasz, mint hogy azt elsőre gondolnánk. Azaz, nagyon közel járunk. Azt mondta a kolléga, hogy bonyolult szám, mit értünk ez alatt? Megvan az EH-mentességből az E. Nagyon-nagyon jó. Kapaszkodunk? Képzeljék el, hogy rájöttünk arra, Monroe a világ egyik legismertebb kognitív pszichológus, rájöttünk arra, jó? Tehát Monroeig rájöttek arra, maradjunk annyiban, hogyha ránézünk egy árra, az agyunk öntudatlanul kódolja annak a hallási változatát, azaz tudat alatt mi felolvassuk magunkban az árat. És az emberi agy nem matematikai alapon dönti el a mentális könyvelést, hanem hogy milyen könnyedén tudta feldolgozni azt az adott információt. És hogyha kevesebb szótagból állt a szám, és a kezdőszám nem különbözött, ez nagyon fontos, mert ez felülírta ezt a szabályt, akkor egyszerűen az agy azt a téves következtetés vonta le, hogyha kevesebb szótagból áll, kevesebb kognitív erőfeszítés kell a feldolgozásához, tehát biztos kisebb is az az adott szám. Miközben a kutatásban résztvevők mindegyike azt mondta, hogy ő nem olvassa föl magában az árat. De valahogy az 5380-nál kevésbé volt aktív a fájdalomért felelős része az agynak. Szeretném hangsúlyozni, ha a kezdőszám nem különbözött. Nem véletlenül adják a televíziót 500 000 forint helyett 490.990-ért. Jó? Amikor az Apple az AirPods-oknak az árát 19,90-ről $20 emelte, közel $1,5 milliárd bukott. Mert az a 10 cent tudat alatt $10 fájt a vásárlóknak. Kedves kollégák, ennyire bízhatunk meg az agyunkban. Csak hogy beszélgettünk itt Picasso-ról, Salvador Daliról és társairól, de megjelent egy új generáció. Hát aki nem biztos, hogy úgy gondolkodik a klasszikus értékekről, mint ahogy azt mi szeretnénk. És kedves kollégák, el kell kezdenünk azon gondolkodni, hogy a korábban jól működő marketing vagy meggyőzési technikák, amivel ezekre a kulturális rendezvényekre meghívtuk a fiatalokat, az a mostani generációnál fog-e működni? Segítek egy kicsit, nem fog működni. Jó? De nem az a jó megoldás, hogy bezeg az én időmben. Így van? Sőt, olyan arányban kezdenek már megjelenni, mind a munkavállalói, mind a vásárlói oldalon, nem vehetjük félváról ezt az adott problémát. És tudják mit? Én abban is hiszek, hogy ezekről a klasszikus értékekről sem kell lemondani. Csak ezeket a klasszikus értékeket úgy kell kommunikálni, hogy ne csak elhangozzék, hanem el is jusson a fiatalokhoz. Mert ha mi megismerjük azt a kommunikációs kultúrát, hogyha mi megértjük azokat a trendeket, amikben ők nap mint nap élnek, akkor igenis el lehet hozzájuk is juttatni ezeket az üzeneteket. Kedves kollégák, mitől ne mondhatná egy középiskolai magyar tanár, hogy a 48-as szabadságharc legismertebb influencere Petőfi Sándor volt? Nem? Csak amit most Instagramon keresztül élnek el influencerek, hogy te vegyél meg egy tusfürdőt, korábban ez az ember verssel tudta azt elérni, hogy több 10 000-en ragadjanak kardot. Így legalább eljutna hozzájuk, hogy ki volt az a Petőfi Sándor. Ugyanis, kedves kollégák, az elmúlt 10 év, 50 év, 100 év
az emberi agy evolúciójának aspektusából egy túrós nokedvé. Nem az emberi agy változott meg, hanem a kommunikációs, kulturális kontextus. És hogyha mi a jövőben is szeretnénk ezeket a fontos értékeket kommunikálni, akkor meg kell értenünk, hogy teljesen mindegy, hogy nekünk merre forog a balerina. Az a lényeg, hogy akit meg akarunk győzni, vajon az ő agya hogyan forgatja a balerinát. De hogy a szavaknak milyen elképesztő ereje van, erre engedjenek meg nekem egy záró videót. I wrote the saying, but in different words. Thanks, love. Hát kedves kollégák, mint láttuk, a szavaknak elképesztő ereje van. Azonban azt kell megértenünk, hogy a meggyőzés technika az nem csak nagy lehetőség, hanem nagy felelősség is egyben. Én őszintén remélem, hogy az itt tanult technikákat majd a lehető legnemesebb célra fogják használni, de hogyha felismerül önökben a gondolat, hogy etikus-e használni, álljanak meg egy pillanatra, és jusson eszükbe Salvador Dalinak a gondolata, aki azt mondta, hogy behunyom a szemem, mert látni akarok. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük szépen ezt a számomra rendkívüli előadást. Rengeteg kérdés vetődött fel bennem is közben, hogy a mi szakmánkban hogyan tudjuk ezt használni, és hogyan tudjuk ezt átfordítani. És bízom benne, hogy bennetek is, illetve önökben is felvetődtek ilyen kérdések, mert most kb. Egy negyed órát beszéltünk meg. Szeretnénk lehetőséget biztosítani nektek, önöknek, hogy most föl tudjátok tenni azokat a kérdéseket, amik így felvetődtek bennetek esetleg közben, hogy a szakmátokban vagy az intézményetekben, a területeken hogyan tudnátok ezeket a meggyőzés technikákat használni. Úgyhogy készfeltartásra nyugodtan jelezze az, akinek van kérdése, és akkor viszem a mikrofont. Ha nincs, én bennem felvetődött kérdés. Sokan küzdünk azzal, az intézményekben is, így a közművelés területén is, meg más területen is, hogy hogyan tudjuk megszólítani az embereket, hogyan tudjuk bevonni őket. Nagyon sok rendezvényprogram van, amiről mi tudjuk, hogy nekik jó lenne, de valahogy nem érjük el őket, vagy ha el is érjük őket, nem tudjuk erről meggyőzni őket, hogy nekik ez jó lenne. Hogy ebben esetleg tudnál segíteni, hogy hogyan tudjuk így átfordítani a gyakorlatba ezt a meggyőzés technikát. Az egyik nagyon fontos, hogy itt sem a tudattal kell nekünk foglalkozni, hanem inkább a tudatalattival. Az egyik fontos dolog, hogy gondoljunk bele, hogy valaki bejön ezen az ajtón, és azt mondja, hogy a föld körüli pályán keringve eddig 26 űrhajós látott UFO-t. Mondaná neki, hogy húzom már innen, így van, itt most egy előadás zajlik. Na, ha ugyanezt a mondatot este a BBC bemondója beolvassa, akkor meg vallást váltunk, igaz? Hát milyen érdekes,
Ugyanaz az információ negatív kognitív keretből semmilyen hatást nem vált ki, pozitív kognitív keretből viszont képes megrengetni a világképünket. Ez azért van, kedves kollégák, mert az emberi agy nem választja szét az érvet a forrástól. És mivel az érvnek az elemzése több kognitív erőfeszítéssel jár, ezért a tudattalatti először nem az érvet kezdi el elemezni, hanem magát a forrást. Hoppá! Ki az, akinek tinédzserkorú gyermeke van? Vagy unokája esetleg? Na, hát menj már vele vásárolni. Hajrá! Igaz? Felveszi a pulóvert, mondja neki apuka, hogy ez nagyon menő, azonnal leveszi. Igaz? De hogyha az iskola legmenőbbje mondja, hogy milyen menő, akkor meg abba alszik. Így van? Azaz egyszerűen azt kell megértenünk, hogy sokszor nem az üzenet kell, hogy a legfontosabb legyen, hanem hogy ki az a forrás, aki elmondja akár pontosan ugyanazt az üzenetet is. Csak valamiért van egy ilyen beakadás, hogy mindig a racionális érveket próbálják minél jobban csiszolgatni, na de teljesen mindegy, hiszen pontosan ugyanazt az érvet teljesen másképpen dolgoz föl a befogadó fél, sőt, elsősorban inkább a forrást nézi, mint magát az üzenetet. Ez az egyik dolog. A másik. Van az agyunknak egy olyan sajátossága, hogy a meggyőzés során úgy működik, hogy 3 érvig nő a szimpátia index a forrás irányába, 3 releváns érvig. 4-nél megáll ez a növekedés, az 5-nél drasztikusan csökken, a 6. érnél pedig az a rész aktivizálódik az agyban, mint az undor érzete során is. Hoppá! Bekapcsolt a tukmálási radar. Azaz nem azt csinálják az emberek mondjuk egy ilyen programkiírás során, hogy a 8-as érv, a 17-es és a 26-os az kedvemre való. Nem, hanem azt mondja, hogy hagyjál már engem békén. Ezt úgy hívja a szociálpszichológia egyébként, hogy reaktancia. Van nekem otthon egy 6 éves tündérkém. Van egy 1,5 éves, és azt még meg kell szokni. És ugye, azért most fogunk belépni a nem korszaknak a legédes mámorába. Emlékszünk erre az időszakra? Hogy nem? Vedd fel a sapkát? Nem. Nyilván ilyenkor a gyerek nem azt csinálja, hogy na várjál már, hát kint -3 fok van. Hát ha én fontolóra venném édesapám racionális érvelését, és felvenném a sapkámat, akkor igazából 17%-kal több időt játszaték a barátnőmmel. Nyilván nem ezt csinálja a gyerek. Azt mondja, hogy ne akarj engem korlátozni a döntési szabadságomban. Inkább kicseszek saját magammal, mint hogy az legyen, amit te akarsz. Mindenkinek egyszerűbb lenne felvenni azt a rohadt sapkát, de ez egy irracionális, emocionális válasza az agynak. Azaz, bármilyen üzenetet meg akarunk fogalmazni, első lépés, keressük meg, hogy ki az a forrás, akivel szeretnénk megszólítatni a hallgatóságot, mert annak lesz a legnagyobb ereje, és az érveknél maximum 3 érvet kezdjünk el mondani, de nem nekünk merre forog a balerina, hanem akit meg akarunk győzni, az ő számára mik lehetnek a releváns érvek. Köszönöm. Esetleg valakivel fogalmazódott meg azóta újabb kérdés? Nem? Bennem... Ja, Na most, hogyha az elmúlt hónap jelentős eseményre visszagondolunk itt a választásokra, akkor túl lett polgármester úr már elment, jó, hogy lehet a kérdés. Akkor ez a tukmálásos történet lehet, hogy ez okozta ezt a nagy felfordulást, vagy egyébként más okok is lehetnek ebben. Megpróbálok virágnyelven minél elegánsabban válaszolni. Van az emberi agynak egy olyan sajátossága, hogy ezt a reaktanciát, az ellenállást azonnal kiváltja azt, hogyha úgy gondolja, hogy a forrásnak az adott eszközzel manipulációs szándéka van. Ugyanis magára a manipulációra a tudatalatti azonnal elzárkózással reagál, annak ellenére, hogy nem azt vizsgálja, hogy neki jó-e az az adott cél, avagy sem. Hogyha én elkezdek valakit manipulálni, hogy egyen több almát, és ő észreveszi a manipulációs szándékot, már nem azt kezdi el vizsgálni, hogy hát igazából jót tenne neki az alma, vagy sem, hanem hogy hogyan tud ellenállni annak az adott folyamatnak. És egyébként az üzenetek gyakorisága is egy idő után ugyanezt a reaktanciát és a manipulációs szándékot teszi a forrás mögé. Viszonylag sikerült világnyelven. Kérdés?
kellene keresni valaki olyan emberek, olyan influenszert, valakit, aki akár ugye eszközös, hogy mi a módszer? Mert ugye egyelőre mi ezzel nem tudjuk. Én legalábbis kiadottam. Nézzük több oldalról, és egyik pontosan az, amit ön is mondott, hogy nem mindegy, hogy ki adja föl azt a meghívót, ki hívja meg. Másik sorban. Azt is kell látni, hogy minél aktívabb valakinek egy adott attitűdtárgy kapcsán az attitűdnek a jellemzői, tartósága, perzisztencia, és annál nehezebb meggyőzni. Mit jelent ez? Nézzük először egy másik kontextusban. Maradjunk az almánál, mert abban biztos, hogy nem lehet semmilyen veszélyes terepre rámenni. Jó? Hogyha valaki nem kóstolta még az almát, olyan különösebb véleménye nincs az almáról, őt logikusan sokkal könnyebben meg tudom arról győzni, hogy kóstolja meg az almát, mint ha olyat akarnék, aki 20 éve gyűlöli az almát. Tehát az egyik nagy hiba, amit el szoktak követni a meggyőzés során egyébként a kulturális intézmények is, hogy elkezdik azt győzködni, aki rühelli az almát. És aki nem szereti annyira az almát, az mit lát? A többi fiatal sem megy. Tehát az első feladatunk, mindig azt kell megnézni, hogy mi az, amiről a legkönnyebben meg tudjuk győzni azt az adott hallgatóságot. Hogyha lefordítjuk mondjuk a komoly zene nyelvére, akkor ne rögtön egy olyan zongora estet hirdessünk meg ennek a generációnak, amit a legmagasabb kultúra kedvelői fognak értékelni, mert az nagyon távol fog tőlük állni. Hanem mondjuk azt, hogy például kiválasztjuk a legizgalmasabb filmzenéket, amiket ők is ismernek, és ez a zongora művész játsza el ezeket a filmzenéket. És amikor már eljöttek egy ilyenre, akkor mehetünk egyel bentebb, akkor azt mondjuk, hogy szuper, tetszett ez, akkor most megnyitjuk, nem tudom, Mozarttal, most csak mondtam egy adott példát. Tehát ne rögtön a legszélsőségesebb oldalról kezdjünk el indulni, hanem kicsit gondolkodjunk úgy, és most bocsássák meg nekem ezt az analógiát, mi mondjuk egy jó biztosítási ügynök. Jó? Ne rögtön a nyugdíjbiztosítást akarjuk eladni, amely a legnagyobb elköteleződés. Először csak azt mondom az ügyfélnek, hogy tudod, megcsinálom a kötelező biztosításodat, hogy pikpak meg lesz. Így is úgy is kell, ott legalább kicsit megkóstolsz, látod, hogy rendes ember vagyok, nem piszkál, és csak utána jövök majd a nyugdíjbiztosításra, de ne rögtön a nyugdíjbiztosítással indítsunk, mert ezerszer nehezebb dolgunk lesz. Ez az egyik dolog. A másik. És most nézzük a munkatársi kontextusban is a meggyőzést. Képzeljék el, hogy van egy olyan sajátossága a mostani fiatal generációnak, hogyha nem látja egy feladatnak az értelmét, akkor az agyalapi mirigye nem kezd el dopamint termelni, ami a motivációért felelős neurotranszmitter. Azaz azt mondja, hogy nem értem, hogy ez mire jó, megcsinálom meg. Tehát még 30 évvel ezelőtt, de miért kell ezt csinálni? Mert én vagyok a főnök, és azt mondtam, ez egy valid ér volt. A mostani fiatal generációnak ez olyan ér, mintha azt mondanád, hogy mert felhők vannak az égen. Teljesen idegen hagyja. És hogyha ő nem látja egy feladatnak az értelmét, nem fogja azt az adott feladatot megcsinálni. Hát nézzék meg a reklámokba is, hányszor elkezdték már, hogy ki van írva, hogy 30 másodperc, 29, 28, láttuk már tévéreklámokba, és ott van egy kis számláló. YouTube-on ott van, hogy 5 másodperctől számlál vissza. Annyira megnövekedett az igény a fiatalokban, hogy ő átlássa a folyamatot, hiszen az virtuális térben mindent átlát. Elkezd egy számítógépes játékot játszani, tudja hány pálya lesz. Tudja, hogy mennyi ideig tart az az adott folyamat. Így igaz? Azaz a hétköznapi életben, hogyha egy fiatalnak kiadunk egy feladatot, szálljunk arra időt, hogy elmondjuk, hogy a nagy egészben, ennek a kicsi dolognak mi a funkciója és mi az értelme. Mert ha nem adunk értelmet, akkor gyakorlatilag kimarad, mint az autóból a benzin, maga a dopaminnak a termelése. Ezt is jó szívvel ajánlom önöknek. Köszönjük szépen. Van még esetleg egy gyors kérdés? Van még egy Nagyon gyors lesz, és nagyon exakt kérdésem lenne. Van-e olyan kutatás, létezik-e olyan irány, amelyik a forrásokat kutatja? Tehát kiket tekintenek különböző generációk hiteles forrásnak? Referencia személynek, referencia csatornának. Igen. Viszont itt az a nagy nehézség ennek a kérdéskörnek, hogy egyrésztről nagyon mikro és nagyon kulturális
kontextusból kell, így van. Tehát, hogy itt kifejezetten azt kell mérni, hogy azért, mert egy német 20 éves fiatalt befolyásol egy adott X forrás, nem jelenti, hogy ugyanez a képlet az itthoniban is igaz lesz. Ugyanis az emberi agyban van egy olyan sajátosság, ezt úgy szoktuk hívni, hogy before szakasz, azaz mindent az agy a korábbi közvetlen és közvetett tapasztalások alapján ítél meg. Azaz, visszatérve egy kicsit a politikához, de legelegánsabban és legfinomabban próbálom majd megfogalmazni az üzenetemet. Például nem lehet azt mondani, hogy ha most mi akarunk egy komoly zenét csinálni, akkor azt mondjuk, hogy az Azaria írja ki, hogy ide kell jönni. Mert hogyha a before szakasz miatt bizonyos énekes részt vett egy politikai üzenetnek a kommunikálásába is, akkor ezt a korábbi közvetlen vagy közvetett tapasztalást összekezdi ezzel is illeszteni, és nem biztos, hogy ahhoz a célhoz, amit mi szeretnénk, ez megfelelő harmóniában van. Tehát, hogyha ilyen kérdésünk van, erre csak úgy lehet válaszolni, nagyon sok ilyen kutatás van, de nincs általános képlet rá, hanem konkrétan meg kell nézni, mert más lesz, lehet egy zongoraesnél, meg más lesz egy operaesnél, hogy ki lesz az adott forrás, akit nekünk fel kell kutatni, és ez minden egyes szituációban sajnos egyedi. Nincs pénzünk ilyen forrásokra, akkor gyártsunk influencerre. Az még drágább lesz. Ami jó, én mindig azt szoktam mondani, hogy én nagyon-nagyon boldog vagyok, hogyha egy vállalat engem megkérdez, hogy mit kellene csinálni, de ne engem kérdezzenek meg, hanem hívjanak össze 10-15 olyan fiatalt, akit meg szeretnének szólítani, és kérdezzék már meg, hogy mondjátok már meg, merre forog a balerina. És meg fogják mondani. Jó, csak nem mi akarjuk az asztal mögött kitalálni, hogy a mostani 18 évesnek mi a fontos. Hívjuk oda, és kérdezzük meg őt. Köszönjük szépen! Én köszönöm. Nagyon szépen köszönjük!